rohadt sokan vannak. Itt vagyunk a Hunger Games-el, és várjátok, Hunger Games 1, azt mondja a Bali Möccö. MC. Bali. Várjátok, Hatos aréna. ott van C is, hogy az előző videóban láthattátok. Bali! Hány aréna? Hunger Games. Ja, ez Hunger az a Games 1 és... hülye! Ez az a hülye, ami labirintus. Ezt utálom. Nem látom, bazd meg, hogy hol vagy. Hunger Games 1. Zártál. Hunger Games egy hányos aréna? Már elkezdődött, Szilva, adjad. Elkezdődött. Hogy itt majd várok. Na, újra itt vagyunk, és na. Én is itt vagyok. Sziasztok. 2 okos gyerek, sítom lettem már mint ott. Cuki skinű. Ja, te is vagyok. Ja. Na, most Na, SG volt-e? tényleg. Nem. SG volt-e, szóltál játék? Ezt hoztam. Elég sokan vannak. Mindenki, be, SG volt-e? Na végre. Oké. Én telibe Oké, hát ezt nem kell. Az olyan, mint hogyha a repülők lennének fönn, de nem azok. 10, 9, 8, 5, 4, 3. Jaj, Szegény Laura most mennyire? Most a Laura is depp is lehet, nem? Ja, eléggé. Arancsizma, hal. Van Mi a arany. pöcsöm, hogy kiveszed előlem? Aranyalma! Öcsém, aranyalma! Jó, menjünk. Nádon fel. Oké, Szilva szavasz. Minek a nádom fel? Hülye vagy? Várjatok már meg. Megyek mögötted. Milyen szettem van? Hullálá! Hollá! Ott a gyerek. Én mentek fel. Ja, fent van. Szilvát hagyjuk itt. Ott van Bali. Meg... Ó, Kaja, Bali. Itt van. Ó, micsoda van ott! De- Azt figyeljétek! Szaddod a Balinak, Szilva. Jó, itt van, na. Igen, oda. De Bali, menj már vissza, ottan bőrs is akkor. Az nem szükséges most. Ja, jó van. Mi van már? Master. Na. Ezt látjátok, ugye? Hát ezt látjuk nyilván. Hogy jutunk fel, az a lényeg. Ja. Ez a leglényegesebb. De Balázs, és nekem mit hoztál? Képeket. Milyen képeket? Ö... Örülök a perecet, Sok hogy szétszórtátok, tényleg. Hol a pénztárcád? Az kiraktam bent a szobájába. Ja, hát azt ott hagytam a panzióba, hát azt hittem, nem kell. Cipőket rakjátok már. Itt van a feljárat. Na és oda, hogy ugrunk fel? Ja, lendületből? Üss meg. Na jó, azt kivágom, mert én ezt így nem vágom. Egy gyerek! 2 gyerek van! Hozd meg! Jön még egy másik. Üldözőbe vettek. Ezek hülyék. Fél! Hogy így követ? Gyere már! Gyere, faszi. Megöltem az egyiket. Megöllöm. Vali, menj onnan, menj már onnan. Ez sötét. Várjál. Nem meg. Hát sajnálom, NC Creepert megölöm. Megöltem NC Creepert. Aranyalmádat felvettem, Vali, nyugodj meg. Szilva, te meghaltál? még élek. Oké, gyere vissza a szigetre. Nem találom. Menjünk ki a vízből. Ez az? Ja, az az. Elegem van a vízből. 2 gyerekek. Én ezt kivágom meg. Az állások szerint. Újra itt vagyunk. És ki az első helyen? Szejs. Jó van, Szilva, te bandzsol vagy. Szilva a második.
Ó, érek oda. Már csak kart kell. Kösz. Hú, de ciki. Ezt nekem kéne venni amúgy, nem? Tehenet ölünk. A bőre nem kell. Hagyjál. Na szia, merre megyünk? Fogalmam. Amúgy adtam aranykardot, de ne zavarjon. Mi? Én addig beszállok egy arénába. Szállja. Adtam aranykardot. Azt látom itt el. Személy szavő most. Amúgy nekünk muszáj HG? Elég jó ötlet volt ez a HG. Hát szerintem nem annyira. Szerintem igen. Szilva, te nem élvezed a Hunger Games-t? Nekem tök mindegy, csak videózok. Hallod, neki tök mindegy. Ő azért a 4 feliratkozóért csinálja. Ő Ott szívvel és lélekkel videózik. Hányosan is vagyunk? Hunger Games 4? egy. Ja, tényleg. Hol vagy? És egyébként csak ők ott van szóval. Nem azt a helyen. Ja, HG1. Nem tudom, mi ez. Ó, itt van egy chest. Király. Hú, hogy tudnék flyolni? Hú, de megköszönném. Majd kis vágni fogok. Kurva szádom! Ja, persze, Dominak is, olyan van Dominak is, ami nekem. Megmaradtak a cuccai. Hát gyere, Nekem mondtam. kövess Domi. Ja, jó. Jön ez a gyerek is. Tetszik nekem. Úristen, mennyien követnek. Ezt nem én dobtam. Figyeld! Felolvasod a kurakönyvet. Egy buzi. Addig. Szép. Ez volt az második része.